IndyTrade Rally Veszprém és környékén került megrendezésre. Ahogy azt már sajnos megszoktuk, nagy meglepetések most sem születtek. A Nyirádi Rallycross pályán megrendezett prológon érdiek diadalmaskodtak, egy másodperccel megelőzve a Janikáékat. Tovakék beszorultak az alagútba, de folytatni tudták a versenyt, ellentétben a Szíj Zsolt, Horváth Lajos párossal, akik egy 3-as szaltóval kiestek a küzdelemből. Másnap az aszfaltos gyorsok következtek. A nap nagy vesztesei Benik Balázsék voltak, akik 2 gyorsaságin is defektes kerékkel teljesítettek a Corolla VRC-vel. Így olyan hátrányba kerültek, hogy csak a tisztes helytállásra és a felzárkózásra gondolhattak. Becsületükre legyen mondva, hogy végig padlón nyomták a gázt a nézők nagy örömére. Asi és Poti újfent egyenletes teljesítményt nyújtottak, sőt 2 speciál szakaszon abszolút első helyet autóztak. Butarék megszériája most sem szakadt meg, AC pumpájuk kényszerítette őket az út szélére. Szabó Gergő golfja jól muzsikált olyannyira, hogy F2-ben győztesként gurultak át a céldobogon. Herceg Norbi és Robi olyan látványos autózást mutattak be a 2 nap alatt, hogy senki sem csodálkozott A6-os győzelmükön és F2-es második helyükön, az egyébként 1600 köbcentiméteres Skoda Felicia kitkárral. Kisferi és Tábor Józsi kezd megbarátkozni Hideg Krisztián Mitsubishi-jével. Ez az N4-es csoport második helyét jelentette számukra. Nem szeretnék gratulálni magam és a Rally TV nevében Hideg Krisztiánéknak kislányuk születéséhez, valamint mielőbbi gyógyulást kívánunk neki. Az előző évi N4-es bajnokpáros tagai testvéreknek Veszprémben meg kellett elégedni a 3. hellyel. N3-ban Maricsek Miklós és I. és Roland bizonyult a legjobbnak, Ricsa Tibiék előtt, akiket egy fékhiba hátráltatott. A5-ben német 16 V. Péter, alias Szelep, győzött, így majdnem bizonyosan kategória bajnoknak érezheti magát.
Egy-két rendezési hiányosság ellenére színvonalas versenyt láthatott, mely végeredménye még egyszer. Abszolút első helyezett ifjú Tóth János, Tóth Imre, Peugeot VRC-vel, második helyezett Érdi Tibor, Varga István, Subaru VRC, harmadik helyen Asi, Oti, Mitsubishi, negyedik helyen Kis Ferenc, Tábori Józsi, szintén Mitsubishi-vel, ötödik helyen Tagai Tamás és Tagai Róbert, hatodik helyen Benik Balázs és Somogyi Pari, Toyota Corolla VRC, őket követte Angyalfi Károly, Kazár Miklós, Szabó Gergely, Takács Attila, Oroszlán László, Oroszlán Tibor, Herceg Norbert, Herceg Róbert, Tobak Zoltán és Minocai Attila. Mert volt egy-két gondotok, és aztán jöttetek előre, mint a talajban. Második hely, aláírtátok volna az elején? Nem futamára